Sziasztok srácok, én vagyok Zsákos Tamás, és itt vagyunk egy újabb videóban. És ebben a videóban Black Bulls gördeszka lesz! Juhú! Itt van velünk Matyin, Kacsa és Zéti! Pro Star Duel Player 1, 2, 3! Szerintem Pro Star, mutatod be! Az a lényeg, hogy van egy YouTube csatornám, Pro Star Duel Player 1, 2, 3, 4. Ott van a linkben. Igen. Vagyis a leírás. Leírás, igen. Hát igazából ennyi, az arcomat nem szeretném megmutatni, és én vagyok a második versenyző. Igen! Versenyző. Matyin, Kacsa, szerintem elkezdheted a noob pályán. Hú, de nehéz. Gratulálunk, Matyin, Kacsa! Jöhet Pro Star! Pro Star, amúgy tényleg Pro Star, ez tök jó. Na. Ez mami! Hé, basz meg! Mármint, hogy... nem mondtam semmit. Na jó van. Jöhet a kettes pálya! Hello, mutasd meg. Sziasztok, srácok! Itt vagyunk újra. És itt van a második pálya! Matyin, Kacsa, mehetsz! Nice! Szép volt, szép volt! Most jöhet Pro Star! Pro Star, Személyes akrobata vagyok, igen, az vagyok. Minden tökéletes, nyugi. Sziasztok, srácok! Itt van a harmadik pálya, és itt van Matyin, Kacsa! Hát ez nem volt túl jó. Hát, Pro Star. most jön Pro Star, Pro Star Duel Player 1, 2, 3, és YouTuber, bármikor feliratkozhatok rá, és iratkozzatok is fel. Jó, hát ez... Pro Star kezd újra szerintem kezd újra Pro Star. Akkor újra kezdjük? Igen, kezdjön Pro Star. Szar volt már. Maszkomat ide. Szar ez a maszk, nagy. Szű. Szép volt Pro Star. Mehetünk a következő challenge. Matyin. Sziasztok, srácok, itt vagyunk a következő pályán. És itt van Matyin. Most jöhet Pro Star. Bazd meg! Mármint, hogy... Egyébként Pro Starra mondanék egy pár nem különleges dolgot. Például azt, hogy Esett jól amúgy. nagyon jó gördeszkás, és Bocsa, Nagyon jó folytonos youtuber. maszkulozgatásért, csak kicsit. mehetünk a következő pályán. Itt vagyunk a következő pályán. És itt van. Matyin, Kacsa fog kezdeni, aztán jön Pro Star. Fájj fog, tesó. Tesó! Gyere! Matyin, Kacsa, nem baj. Most jön Pro Star. Meg, mármint, hogy... Na, akkor versenyző üzemmód. Oké. Hello! Sziasztok, srácok, itt vagyunk egy újabb pályán is. Matyin, Kacsa, kezdhet! Nagyon szép volt, ez 10 pontot kap. Most jöhet Pro Star Duel Player. Welcome everyone. Perfect English. Lessons. Sorry. Okay. And go. Elnézést, nem káromkodtam, nem eszembe sincsen. Nem, jó, nem történt sem. Hello.